Nincs, valahol elvitték. Lehet, hogy már eladták a szerveit. Ez most kellett a kamerának. Ja. Nem vágjátok. Itt sincs. Nincsen? Marci! Ki ne enged senki? Szonya. Szivike! Igen, tudom. Nem tudja, mert csak annyit láttunk, hogy viszik. De hogy hova, azt nem tudom. Hoppá! Te Bokor, mögött hallok valami hangot. Azt hittem a szegálba. Kiváltani a mennyasszonyt. Nem ám csak úgy. Adok érte egy nagyobb értékesebb ki. Nem, az én lányomat biztos nem. Őt az anyukája, nem vagy? Nem. Ő az enyém. Tessék, kiváltani a mennyasszonyt. Szonyával akartak kiváltani. Megvan a mennyasszony? Na, bordóbor. Én? Lent egyébként már be van neki készítve a büntetése. De van? Na Bekészített. jó, van, akkor kérjük ezt a mennyasszony megváltást. Na gyere. Mondja már, meg kiszerveztem, meg kurva durva. Nem nekem. Hát kinek? Nem nekem. Ez nem. Ez konyha pénz. Jó, Látod, Norbi, így kerül a pénzed jó az helyre akartam asszonyhoz. tenni. Így kerül vissza a pénz. Az asszonyhoz, beszél. Valamit csinálják. Látod, hogy mennyit érsz neki. Ennyit érsz, Megy a többi közé. Egyre értékesebb ez az asszony, nem? A pénzt mától elfelejteted. Jó helyen Nem van. ismersz még Fizetésed engem. lesz, csak pénzed nem. Majd rájössz, barátom. Nem ismersz még engem. Fáradjál be, Norbi, a büntetésedet elfogyasztandó. Kísérlek, mögötted jövök. A drága Meleg van feleségem. ide. Nagyon jó meleg. Azt a mindenit. Hol van még az este vége? Aki ezt megcsinálta, annak le a kalappal. Az egészet. Szerintem a hátad mögött van. Fekvések. Mi? Mi van a hátam mögött? Hát aki megcsinálta. Kivitt ki az ajtón, nem? Én. Nem én vagyok a hátad mögött, én arra Jenő valakire gondoltam, ez most közön nem volt tényleg. Tényleg. De még táncikálsz továbbám. Nem keltél el. Itt a videó. Előbb levele, előbb ezt mondta Kumbila is szervezetbe be. Ugye? Ezt mondta Kumbila is. De várjál, emlékszem a te büntetésedre. Ez pesgő. Azért ez sokkal keményebb. Olyan bácsinál. Jó, de én egy egész üveg. Mint 7 pohár pesgő. Mint 7 pohár pesgő. Én egy egész üvegpesgőt ittam meg egyszerre. Ezt akarok kipróbálni. Én egy egész üveg falasztok. Menj akkor oda, kérdeztem, hogy Balázs kipróbálhatom? Mehet? Mindent? Mi mehet? Az ivás. Az ivás. Levele. Üssen! Levele! Elmegyek,
lesz, amikor jó esték lesz. Én vagyok az ideál, ki álmában is produkál, a jó, a nagy, a jazz. Eladóan születtem, ideális srác lettem. Egész ujjam sorozom. Mit csináltam? Most vagyok, magát vagyok, lesz a férfi, én vagyok. Így most már hamar a fejed, látom kijön a velem. Ízolám, még nem látott a szem. Nevem Csocses, irányba tesz, ma még nagyon jó esték lesz. Én vagyok az ideál, ki álmában Nem a legideálisabb, na szív, a nagy Csocses. ez jó van. Az neki nincsen szerintem. Onnan találtam. Ha lesz a férfi, én vagyok. Így most már nyitva a fejem, látom kijön a velem. Ízolám, még nem látott a szem. Nevem Csocses, irányba lesz, ma még nagyon jó esték lesz. Én vagyok az ideál, ki álmában is produkál, a jó, a nagy Csocses. Vállalat születtem, ideális srác lettem. Egész ujjam sorozom, a magamat csaphatom. Most vagyok, magát vagyok, ha lesz a férfi, én vagyok. Itt most már a fejed, látom kijön a velem. Ízolám, Eladó az új asszony! nevem Csocses, irányba tesz, ma még nagyon jó esték lesz. Én vagyok az ideál, ki álmában is produkál, a szín, a Eladó az új asszony! Adál egy kicsit a kamerát? a szín, a nagy. Yeah.
Eladott újasszony! Eladott újasszony! Norbert! Felcsinálom az asztalra. Eredeti Egyiptom. Felcsinálom az asztalra. Gyere, segítsen. Várjál, állj föl. Állj föl. Megyek előre? Vegyem videóra. Aha. Megvárom a végén. Olyan a fölparát? Menjek! De volt jó ötlet! Lassabban! Norbi! Lassabban!
Norbi, nagyon siető! Letenni az italokat, cigiket, mindent! Mindenki beáll! Indulás utánam! Énekelni, tessék ám. Még azt mondják, részeges vagyok. Belében speciális vagyok. Csókolom a babám száját, beverem a babám. Cigány,